Sziasztok! A mai videóban meg szeretném venni az új Freeze lovakat, mint láthatjátok, már itt is állok mellette. És igen, 2330 SC van. Szóval vegyük is meg, úristen, mi legyen a neve. A kék az jó volt. Cake. Thunder. Viharvadász. Thunder Hunter. És ez még jól is hangzik. Jól van, Thunder Hunter lesz az új pacikám. Ez gyorsan meg volt ez a névválasztás. Nem gondoltam ki, hogy ez lesz a neve. Szóval, ja. Egyébként vettem még régebben is a régi Freeze-t. Azt megvettem. Sok sikert az új lovathoz, köszönöm. Megvettem, hogy van régi fajta Freeze-em is. És azt nem szeretném eladni, mert hát legyen egy emlék, hogy milyenek voltak a régi fajta Freeze-ek. És ott van Thunder Hunter. Isten, el se hiszem. Hogy itt van az istállomba. Fú, de jó. Na gyere. Gyere, paci. Hát ilyen a felszállás, csak így egyenesen áll a paci. Itt van, már elő is készítettem neki a felszerelést. Azt majd írjátok meg nekem a kommentben, légy szíves, hogy legyen rajta lábvédő, vagy nem, mert szerintem így is, meg úgy is nagyon jól néz neki. Istenem, de szép. Vagy legyen inkább így, nem tudom. Így jobban néz ki. Hát, ilyen a lépés. Ilyen az ügetés. Gyönyörű. Lassú vágta. Úristen, de szép. Lassú galop. Ez érdekesen néz ki, de tök jó. Gyors galop. Ugratás. Ez is fura. Gyorsvég. Hát ez olyan egyedi, sima. És majd még mindjárt megmutatom az ágaskodást. Ilyen lenne az ágaskodás. És a tolatás, az meg ilyen. Hogy néz hátra? De jó, nagyon aranyos. Nagyon jól megoldották. Köszönöm szépen a Star Stable csapatnak, hogy ezt megcsinálta, mert nagyon-nagyon jó. Nézzük meg a sörényfajtáit. Ilyen a rövid sörény. Ez nekem rohadtul nem tetszik. Kontyos, hát nem. Alapló. Nekem nem jön be. És ez, hát maradjon el, szerintem ez a legszebb. Így a leggyönyörűbb ez a paripa. Jaj, de szép, úristen. Nagyon-nagyon szép ló. Na nézzük meg, hát ha legel. Én azt nem tudom, hogy most legele, mert mint hogy szokott-e legelni, de nézzük meg. Leszállok. Jaj, ne dudálj, már úgyse ütszel. Jó. Na, megállsz? Szerintem egyébként ez nem legel, de nézzük meg. Olyan fura, hogy ott a farkánál ott így... Ott úgy olyan kis fura, már ott így ketté jön. De látom, nem legel. Szerintem nem legel az a paci. Nem baj, nagyon gyönyörű. Nem legel. Hát jó, ez van, nem legel, nem tettünk róla. Egyébként ahhoz képest, hogy egyes szintű, nagyon gyors.
Kb. Olyan gyors, mint a 15 szintű alaplovam. Hát Thunder Hunter, köszönöm szépen. Nagyon-nagyon szép vagy. Vele még majd láthattok videót. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek. Én Dia voltam. Agyő!